Farkas Schulz Tiborra emlékeztek a Móricz-Zsigmond megyei és városi könyvtárban. Nyíregyháza zenei életének legendás alakja tavaly hunyt el. Az ő tiszteletére a médiatárban egy állandó kiállítás nyílt Schulz sarok néven. Ezzel az emlékkiállítással szeretnénk tisztelegni Farkas Schulz Tibor emléke és zenei munkássága előtt. A könyvgyűjteményt az özvegye Farkas Tiborné Éva adományozta a könyvtárnak. Ez a könyvtárnak és a kollégáknak nagyon fontos, hiszen régóta ismerik őt, ismerik Nyíregyházán a zenei életét. A nyíregyházi pop történet kiemelkedő alakja idén szeptemberben lett volna 70 éves. Kulturális és zenei műveltségével ismerkedhetnek meg a látogatók a tárlaton. Úgy döntöttünk a gyerekeimmel, hogy abból a zenei hagyatékból, ami ránk maradt kézzelfoghatóan, mi a könyveket, a zenei szakirodalmat, illetve a filmeket, zenés filmeket ajándékozzuk a könyvtárnak. Elsősorban többek között azért is, mert egyrészt ő nagyon szeretett ide járni, és őt is nagyon szerették itt. Nagyon sok közös munkájuk volt, és sok emlék fűzte ide őt is, minket is. Az emléksarokban mindenki közelebb kerülhet Schulz Tiborhoz, tette hozzá felesége. Azt szeretnék, ha sokan és még sokáig emlékeznének rá. Utolsó interjúját tavaly a Kölcsei Televíziónak adta. És a bratyóm ajándékként érettségire nekem adta a lemezeit, és plusz vett egy jegyet nekem a Népstadionba, a Louis Armstrongot megnéztem 1965-ben. Akkor tüntették ki az öreget, ilyen Grammy-díj, meg Oscar-díj a Hello Dali miatt. És az olyan nagy élmény volt nekem, hogy az nem igaz.